A 89. Zsoltár, az Eszrahita etáné. Az Úr irgalmasságait örökké éneklem, nemzedékről nemzedékre hirdetem igazságodat az én számmal. Mert megmondtad, örökre épül majd az irgalmasság. Az egekben fog megszilárdulni a te igazságod. Szövetséget kötöttem az én választottammal, megesküdtem Dávidnak, az én szolgámnak. Mindörökké megerősítem a te ivadékodat, és nemzedékről nemzedékre fogom építeni a trónodat. Hirdetni fogják az egek a te csodálatos dolgaidat, Uram, a te igazságodat a szentek gyülekezetében. Mert a felhőkben kifogható az Úrhoz, ki lesz hasonló az Úrhoz Isten fiai között? Isten félelmetes a szentek tanácsában, nagy és rettenetes mindazok fölött, akik körülötte vannak. Uram, seregek Istene, ki hasonló hozzád? Hatalmas vagy, Uram, és a te igazságod körülvesz téged. Te uralkodol a tenger büszkeségén, hullámainak fölemelkedését te mérsékled. Te eltiportad, mint megsebzettet Rahabot, erős karoddal szétszórtad ellenségeidet. Tiéd az egek, és tiéd a föld. A föld kerekséget és annak teljességét te alapoztad meg. Északot és délt te teremtetted, a Tábor és a Hermon a te nevednek újjonganak. A te karod hatalommal teljes, a kezed erős, és fölmagasztaltatott a te jobbod. Igazságosság és ítélet a te trónod alapja, az irgalmasság és az igazság jár a te arcod előtt. Boldog a nép, mely ismeri az újjongást. Uram, a te arcod világosságában fognak járni, és a te nevedben újjonganak egész nap, és a te igazságosságodban emelkednek föl, mert az ő erejüknek ékessége te vagy, és a te jó akaratodban fölemelkedik majd a mi szarvunk. Mert az Úrré a mi pajzsunk, és Izrael szentje a mi királyunk. Akkor látomásban szóltál szentjeidhez, és mondtad, segítséget adtam a hatalmasban, és fölmagasztaltam a népből kiválasztottat. Megtaláltam Dávidot, az én szolgámat, szent olajommal fölkentem őt. Mert az én erős kezem lesz vele, és az én karom fogja megerősíteni őt. Semmire nem megy vele az ellenség, a gonoszság fia nem fogja elnyomni őt. És megölöm arca előtt ellenségeit, és az őt gyűlölőket megverem. És az én igazságom és irgalmasságom vele lesz, és az én nevemben magasztaltatik föl az ő szarva. És a kezét a tenger fölé teszem, és a folyók fölé az ő jobbját. Ő majd segítségül hív engem, én atyám vagy te, én Istenem és szabadításom menedéke. És én elsőszülötté teszem őt, följebb valóvá a föld királyainál. Örökre megőrzöm neki irgalmasságomat, és az én szövetségem hűséges lesz hozzá. És örökké valóvá teszem az ő ivadékát, és az ő trónusát, mint az egeknek napjait. Ha azonban az ő fiai elhagyják törvényemet, és nem járnak az én ítéleteimben, ha megszentségtelenítik végzéseimet, és parancsolataimat nem tartják meg, meglátogatom vesszővel az ő vétküket, és verésekkel az ő gonoszságukat. Irgalmasságomat azonban nem fordítom el tőle, és nem fogok hazudni az én igazságomban. Nem fogom megszentségteleníteni az én szövetségemet, és amik elhagyták ajkamat, nem hatálytalanítom. Egyszer esküdtem meg az én szentélyemben, nem fogok hazudni Dávidnak. Az ő ivadéka örökre megmarad,
és az ő trónja, mint a nap a szememben, és mint a hold, szilárdan fog állni örökre, és hűséges tanú az égen. Te pedig elkergetted, és elvetetted a te fölkentedet, és megharagudtál rá. Kiforgattad a te szolgád szövetségét, megszentségtelenítetted a földig az ő koronáját. Leromboltad összes kőfalát, és rommá tetted erősségeit. Kirabolták mind, akik átmentek az uton, gyalázottá vált szomszédai előtt. Fölmagasztaltad az ő elnyomóinak jobbját, megörvendeztetted minden ellenségét. Kicsorbítottad kardjának élét, és nem segítettél neki a háborúban. Véget vetettél ragyogásának, és ledöntötted a földre királyi székét. Megrövidítetted ifjúságának napjait, elborítottad őt gyalázattal. Meddig rejtőzöl el, Uram, végleg? Lobog, mint a tűz a te haragod? Emlékezzél, milyen rövid az életem! Mi hiába valóságnak teremtetted az emberek összes fiait? Ki az az ember, aki él, és nem fog halált látni? Ki ragadja lelkét az alvilág kezéből? Hol vannak a te ősi irgalmasságaid, Uram, amint megesküdtél Dávidnak a te igazságodban? Emlékezzél meg, Uram, a te szolgáid gyalázatáról, amit ölemben hordoztam sok nemzettől, amellyel gyalázkodtak a te ellenségeid, Uram, amellyel gyalázták a te fölkentednek lábnyomát. Áldott legyen az Úr mindörökké. Amen. Amen. A 90. Zsoltár, könyörgés, Isten emberéjé, Mózesé. Uram, menedék lettél számunkra, nemzedékről nemzedékre. Mielőtt megszülettek volna a hegyek, vagy megteremtetett volna a föld és a földkerekség, öröktől fogva, mindörökké, te vagy, Isten. Visszavezeted az embert a porba, és megmondtad, térjetek vissza, emberek fiai. Mert ezer esztendő a te szemedben, mint a tegnapi nap, mely elmúlt, és mint az őrség az éjszakában. Elveszed őket, álommá lesznek, reggel, mint a sarjadó fű, reggel virágzik és növekszik, estére lehull és elszárad. Mert elfogytunk a te haragodban, és a te dühödben megzavarodtunk. Gonoszságainkat a szemed elé állítottad, rejtett dolgainkat arcod világosságába. Mert összes napjaink elenyésztek a haragodban, és mint a lélegzetet elfogyasztottuk éveinket. Éveinknek napjai 70 esztendő, vagy az egészségesekben 80 év, és nagyobbik részük vesződtség és fájdalom, mert gyorsan elmúlnak, és elszállunk. Ki ismeri a te haragod hatalmát, és félelmet szerint a méltatlankodásodat? Úgy taníts minket számlálni napjainkat, hogy a szívünket bevezessük a bölcsességbe. Térj hozzánk, Urunk, valahára, és légy megkérlelhető szolgáid fölött. Töltsd be minket reggel irgalmasságoddal, és újjongani és gyönyörködni fogunk összes napjainkban. Örvendeztess meg minket a napokért, melyeken megaláztál, az évekért, melyekben bajokat láttunk. Mutatkozzék meg a te szolgáidnak a te műved, és a te ékességed az ő fiaiknak. És legyen a mi Urunk Istenünk ragyogása fölöttünk, és kezeink műveit szilárdítsd meg fölöttünk,
és kezeink művét szilárdítsd meg. A 91. Zsoltár. Aki a magasságbelinek oltalmában lakik, a mindenható árnyékában marad. Mondja az Úrnak, én menedékem és erősségem, Istenem, ő benne remélek. Mert ő maga fog kiszabadítani téged a vadászok tőréből és a gonosz beszédtől. Szárnyaival fog beárnyékozni téged, és a tollai alá fogsz menekülni. Pajzs és páncél az ő igazsága. Nem fogsz félni az éjszakai félelemtől, a nappal röpülő nyíltól, a sötétben ólálkodó pestistől, a délben pusztító kiirtástól. Elesnek ezren oldalad mellől, és tízezren jobb kezed felől, hozzád azonban nem fog közelíteni. Mindazonáltal tulajdon szemeddel fogod nézni, és látni fogod a bűnösök fizetségét. Mert te vagy, Uram, az én menedékem. A magasságbelit tetted meg lakóhelyeddé. Nem fog elérni hozzád a baj, és az ostor nem fog közelíteni hajlékodhoz, mert angyalainak fog parancsolni felőled, hogy őrizzenek téged minden utadon. Kezükben fognak hordozni téged, nehogy véletlenül kőbe üssed a lábadat. Áspiskigyón és baziliszkuszon fogsz járni, és megtiprod az oroszlánt és a sárkányt. Mivel hozzám ragaszkodik, meg fogom szabadítani őt. Elfogadom őt, mert ismeri a nevemet. Hozzám fog kiáltani, és én meghallgatom őt. Vele vagyok a szorongatásban, kiragadom, és meg fogom dicsőíteni őt. Napok hosszúságával fogom betölteni őt, és megmutatom neki az én szabadításomat. A 92. Zsoltár, ének szombati napra. Jó dolog hálát adni az Úrnak, és zsoltározni a te nevednek fölséges. Hirdetni reggel a te irgalmasságodat, és a te igazságodat végig az éjszakán, tiszhúruval és psaltériummal, énekkel és citerával. Mert gyönyörködtettél engem, Uram, a műveidben, és kezed műveiben fogok újjongani. Mi magasztosak a te műveid, Uram, nagyon mélyek a te gondolataid. Az oktalan férfi nem fogja megismerni, és az ostoba nem fogja megérteni ezeket. Amikor kihajtanak a bűnösök, mint a fű, és virágoznak mind, akik gonoszat cselekednek, ez pusztulássá lesz. Te pedig magasságos vagy örökre, Uram. Mert íme a te ellenségeid, Uram, mert íme a te ellenségeid el fognak veszni, és szétszóródnak mind, akik gonoszságot cselekszenek. Fölemeled, mint az egyszarvújét az én szarvamat, elárasztasz bőségesen olajjal. És az én szemem lenéz majd ellenségeimre, és a reám támadók vesztéről hallani fog a fülem. Az igaz, mint a pálma fog virulni, mint a Libanon cédrusa fog gyarapodni. Az Úr házában vannak ők elültetve, Istenünk csarnokaiban fognak virágozni. Még öregségükben is gyümölcsözni fognak, bőven termők és szépen virulók lesznek, hogy hirdessék, hogy igaz az Úr az én menedékem, és nincsen benne gonoszság. A 93. Zsoltár. Az Úr átvette az uralmat, ékességbe öltözött, felöltözött az Úr, erővel övezte föl magát. Mert megszilárdította a föld kerekségét, mely nem fog meginogni. Szilárd a te trónod kezdet óta, te öröktől fogva vagy.
Fölemelték a folyók, uram, fölemelték a folyók hangjukat, fölemelték a folyók zúgó habjukat. A nagy vizek zúgása fölött, a tenger hatalmas hullámai fölött, hatalmas a magasságban az Úr. A te bizonyságaid hihetővé váltak nagyon, a te házadat szentség illeti, uram, örök időkre. A 94. zsoltár. Bosszúállások Istene, uram, bosszúállások Istene, ragyogj föl! Kelj föl, aki megítéled a földet, fizess meg a gőgösöknek. A bűnösök meddig még, uram, a bűnösök meddig fognak újjongani? Csak beszélnek, és vakmerőségeket szólnak, dicsekszenek mind, akik gonoszat cselekszenek. A te népedet, uram, megalázzák, és a te örökségedet zaklatják. Az özvegyet és a jövevényt gyilkolják, és az árvákat meggyilkolják. És azt mondták, nem fogja látni az Úr, és nem fogja érteni Jákob Istene. Értsétek meg, oktalanok a nép körében, és ostobák, mikor fogjátok megérteni? Aki a fület plántálta, nem hallana? Vagy aki a szemet alkotta, nem látna? Aki dorgálja a nemzeteket, nem fog vádolni, aki tudásra tanítja az embert? Az Úr tudja az emberek gondolatait, hogy hiába valók. Boldog ember, akit te művelsz ki, uram, és a te törvényedről tanítod őt, hogy enyhületet adj neki a rossz napokban, miközben megássák a vermet a bűnösnek. Mert nem űzi el az Úr az ő népét, és örökségét nem fogja elhagyni. Mert visszatér az ítélet az igazságossághoz, és követni fogják azt mind, akik egyenes szívűek. Ki fog fölkelni értem a rosszakarók ellen, vagy ki fog mellém állni a gonosztevők ellen? Ha az Úr nem segített volna, bizony már a hallgatás helyén lakozna a lelkem. Ha mondtam, megingott a lábam, a te irgalmasságod, uram, megtámasztott engem. Szívem aggodalmainak sokaságában a te vigasztalásaid megörvendeztették a lelkemet. Vajon társul-e hozzád a gonoszság széke, mely nyomorúságot szerez a parancs ellenére? Rárontanak az igazak lelkére, és az ártatlan vért elítélik. És erősségem lett nekem az Úr, és az én Istenem menedékszirtemmé. És megfizeti nekik az ő gonoszságukat, és rosszaságukban szétszórja őket, ami Urunk, Istenünk. A 19. fejezet. Jobb a szegény, aki a maga egyszerűségében jár, mint az, aki biggyeszti ajkát és oktalan. Ahol nincs a lélek tudása, ott nincs jó, és aki sietős lábú, elbotlik. Az ember ostobasága elgáncsolja a lépteit, és Isten ellen lobban föl a lelkében. A gazdagság sok barátot vonz, a szegénytől pedig elkülönül a barátja. A hamis tanú nem marad büntetlen, és aki hazugságokat beszél, nem fog megmenekülni. Sokan hizelegnek a hatalmas arcának, és az ajándékozónak mindenki barátja. A szegény embert mindenki gyűlöli, sőt még a barátai is elhúzódnak tőle. Aki csak szavakat kerget, annak nem lesz semmije. Akit pedig birtokolja elméjét, az szereti a lelkét, és az okosság őre jókat fog találni. A hamis tanú nem marad büntetlen, és aki hazugságokat beszél, el fog veszni. Nem illik a balgához a kényelmes élet,
sem a szolgához a fejedelmeken való uralkodás. A férfi tanítása fékezi az ő haragját, és dicsősége a gonoszságok elkerülése. Mint az oroszlán morgása, olyan a király haragja, és mint harmat a füvön, olyan a kedvessége. Atyának szerencsétlensége a balga fiú, és mindig beázó tető a veszekedős asszony. A ház és a gazdagság az atyák öröksége, az okos asszony azonban az Úrtól való. A lustaság álomba szenderít, és a tétlen lélek éhezni fog. Aki megtartja a parancsot, megőrzi életét, aki pedig elhanyagolja útját, meg fog halni. Kölcsönöz az Úrnak, aki könyörül a szegényen, és ő fogja viszonozni. Neveld a fiadat, amíg van rá remény, a megölésére azonban ne szánd el lelkedet. Aki türelmetlen, annak sokat kell elviselnie, és ha el akarod kergetni, más jön helyette. Hallgasd meg a jó tanácsot, és fogadd el a fegyelmet, hogy életed végére bölcs lehess. Sok gondolat van a férfi szívében, az Úr akarata pedig megmarad mindvégig. Kívánatos dolog az ember.